figyelmezzetek rám. Én vagyok a hitetek fejedelme és bevégszülője. Békességgel gondolkodok rólatok, és nem háborúságról. Térjetek meg, és választhatok az én utamat. Az én utam jobb. Békét adok nektek. És az én áldásomat szórom ma rátok, ti, akik itt vagytok, és meggyógyítlak benneteket. Mert minden jó adomány tőlem van, rendel tőlem. Ne tekints a láthatókra, sem múltra. Építs a jövőre, és élem tekints. Növekedj és fejlődj. Ez az én akaratom a számodra. Az én utam magasabb rendű út. A hit és a szeretet útja a tiéd. A keskeny és a szoros út. Kivel vagy ma szorosságban? Engedd el a múltat. Új kapcsokat és új kötéseket hozok. És sok dologban változás jel. A régiek ingyen sem említetnek. Járjatok velem. Béküljetek. Istennel és az emberekkel, mert én békességet adtam nektek, az én békémet adtam. Nem úgy adom, hogy a világ adja, ne fájjon a ti szívetek, se ne féljen, és ne féljetek az emberi megmérettetésektől. Ki vagy te, hogy halandó embertől félsz? Köszönjük, Uram! Bátorsággal ruháztalak. Én felépítlek, Sionnak leánya és fia. Felépítlek. Néhány kapcsot levágtam rólatok. És menjetek előre. Bizalmat helyeztem belétek. Egy új idő kezdődik. Ezt már régóta ígértem nektek. Beléptél az új időbe, és beléptetek. Aki itt van mindenki. Beléptünk egy új időszakba. Az Úr szerint egy új lehetőségbe. Rajtad áll, hogy kiaknázol-e vagy nem. Hogy az Úrral jársz-e vagy nem. Hogy növekedsz-e vagy nem. Az én utam a legjobb. Az én utam a hit és a szeretet. Lép följed. Aki hallja, hallja. Aki nem, nem. Változást akarok, azt mondja az Úr. Új idő, új számítás. A régiek beteltek. És újat hirdetek. És az a hit és a szeretet tudja. El kell választanod a hitványt az igaztól. El kell válnod azoktól a dolgoktól, amelyek nem építenek. Hagyd az aggodalmat, a kétséget, a félelmet. És hagyd azokat a kapcsolatokat, amelyek nem építenek. A bölcsességet és látást adok neked, hogy meg tudj különböztetni dolgokat. Járj az én intésem és az én igém szerint, és az én akaratom szerint, és ha velem jársz, ha hajlandó és engedelmes leszel, a föld javaival élsz, és nem lesz neked lehetetlen semmi sem.
Ki vagy te, hogy félsz halandó emberektől és a kárhoztatásoktól? Én vagyok az Isten. Járjál hitben, hagyd a félelmeket és az aggodalmakat. Ez a friss kenet ma megerősít és erőt ad. Most száll le egy friss kenet, amelyet hagysz építeni fog, és változást hoz, mert a régiek betörtek, és az Úr változást akar az életedben. Már figyelmeztetett többször bizonyos dolgokban. Új teremtés vagy, és ez a friss kenet, ez most árad, ott van a fejben, most fut végig anyagban, a vállakon, a gerincbe, a karba, az ujjadba. Most megy végig a testen, átpásztálsz téged valósággal. Változást akar az Úr, ehhez neked kell egy döntés, hogy igen, ámen. Többet nem akarok olyan lenni, mint voltam. Mert a régiek már nem építenek. Köszönjük, Uram! Hálát adom, Uram! Minden biztatást, intést, fedést, buzdítást, bátorítást. Érincs, Uram! Érincs meg! Néhányan küzdködtök még magatokkal. Még önmagatokkal sem vagytok jóban. Nem tudjátok, mit csináljatok. Hova nézzek, mit tegyek, mit csináljam. Hallgass a szívedre és az én igémre, azt mondja az Úr. Bátorítlak. És jó úton akarlak tartani. Néhányan kértetek különféle dolgokat Istentől, de néhányatoknak még nincs meg, mert nem vagy azon a hit szinten. Háborúság túl a lelkedbe és az érzelmeidbe, és kiszorítja a háborúság a hitet. Lépj magasabb szintre, és bízzál bennem. Én várok rád, hogy növekedj, hogy fejlődj. Én vagyok a növekedést adó Isten. Bízzál bennem. Ki jössz ebből a háborúságból? Ki jössz ebből? Áttörést adok neked. És változást. Ó, köszönöm, Uram. Változást. Változást. Megváltoztatom a szívedet és a gondolatod irányát, ha te is akarod. És békességet adok neked, és örömet. Halleluja, halleluja, egy kis hömpölygős friss kenet, mely felzavarja a vizet körülötted, és a döntés a tiéd, hogy maradsz a múltban, vagy előre lépsz velem, azt mondja ma Isten. Hagyd a testet, hagyd az érzelmeket, nekem gondom van rád. Halleluja, járj velem, és gyere közelem, gyere közelem. Az én szeretetemmel veszlek körbe, és vigyázz a személy, rajtad vannak, és mindazokon a terveken, célokon, amit akarok, hogy bevégezz. Gondolj már, hogy befusd a futásod, és hogy boldoggá tegyél. Hogy örömmel lássalak, és hitben. Én El Shaddai, én vagyok a te Istened, és Jézus a te szabadítod, és a Szent Szellem felemel mag, felemel, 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 érincs meg, drága Szent Szellem, hogy ne legyünk többet olyanok, mint voltak. Vedd el minden gyengeségünket,
Köszönjük, Uram, készek vagyunk, hogy elfogadjuk a Te ajándékodat. Halleluja! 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 Szerintem a világ válóságok vannak, és ne engedd be az elmédbe, ne engedd be a szellemi házadba, ne engedd be a családodba, ne engedd be a kapcsolataidba. Nem tőlem van. Tarts magad távol a világtól. A világra háborúság jön, és gonosz idők, háborúk, halálok és nehézségek. De téged megvédlek, ha velem jársz. Oltalmazlak és védlek. Mindenhoz velem kell járjál. Keresd az arcomat, hogy gondom legyen. Gyere! Sok rossz hírt fogsz hallani az elkövetkezendő időben. A környezetről, a földgolyóról. De téged megtartalak, hogy megígértem. És megerősítlek. Ha velem jársz, légy erős és bátor és erős. És ebben